Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Mi várható május hónapban az ikrek jegyében születetteknél? Először elmondanám, hogy mit üzennek a csillagok. Az ikrek jegyében most nincs mozgás. Viszont Merkur bolygó ott van a közelben, a szomszédos jegyben, a bika jegyében. Hamarosan áttér Merkur bolygó majd az ikrek jegyébe, akkor előre mennek az események, lesznek cselekvések, kommunikáció. Vénusz bolygó, Jupiter bolygó és Neptun bolygó a halak jegyében van, ez előnyitelen az ikrek jegyére. Itt vagy szerelemről van szó, vagy egy bírósági ügyről. Az is lehet, hogy valami igazságtalanság ér most téged, és ez elszomoríthat, csalódásokhoz vezethet. Mars bolygó és Szaturnusz bolygó az a vízöntő jegyében van, és mivel a vízöntő jegye a levegő eleméhez tartozik, és az ikrek jegye szintén a levegő eleméhez tartozik, ez jó hatással van. Kihat a sors utadra, ez a Szaturnusz bolygó energiája, és Mars bolygó az jelentheti az élet erődet, vagy az, hogy egy férfi közeledik hozzád, segít neked. Mielőtt elmagyaráznám azt, hogy mit jelentenek a kártyák, felhívnám arra a figyelmedet, hogy ez a havi jóslás megrendelhető nálam 3500 forintért. Visszatérve még a csillagokra, én az indiai asztrológiával dolgozom, és ha nem tudod azt, hogy melyik jegyben születtél, a videó alatt van egy tabella, és ott utána nézhetsz. És mi várható május hónapban? Itt ez az ostor azt jelenti, hogy valaki ostoroz vagy ostorozni akar téged, tehát szándékosan megbántani. Ez ott van a környezetedben, ez a személy, hiszen itt megjelenik a ház, a te otthonod, és ez jelentheti a szomszédokat, vagy a családot. Mivel itt az ostor alatt van a könyv, és jelenti a titkokat, tehát ez nem egy nyílt támadás, hanem valaki a hátad mögött valami rosszat beszél rólad, tehát légy óvatos. Ha egy hölgy vagy, akkor itt vagy látható a képen, előtted ez a virágcsokor jelenti a szépséged. Vagy a te jó ízlésedet, a nőiességedet, vagy azt, hogy szeretnél valamit megszépíteni az otthonodban. Itt látható az ártatlanság, a tisztaság, és valószínű, hogy ez a személy, aki téged megbánt, ugye a hátad mögött irigy rád. A fölötted lévő kártyák utalnak a gondolatokra. Itt ez a kisfiú lehet, hogy elgondolkodsz a gyermekkor felett, vagy itt a gyermekek játszanak egy szerepet, de ez a gyermek utalhat egy új kezdetre is. És mivel itt vannak az utak, az jelenti a döntéseket. És ez kihat az otthonodra, a családra, itt lesznek döntések, itt változnak az események, itt tisztázódik valami. Ez a kereszt jelentheti a hitedet, de azt is, amikor a sors utak kereszteződnek, vagy elérkeztél az élet utadon ehhez a kereszteződéshez, és elgondolkodsz azon, hogyan tovább, melyik irányba. Tehát itt is döntésekről van szó, ugyanúgy, mint az utaknál. Melletted ott van a nap, az jelenti a sikereket,
azt is, hogy kiderül a valóság, azon kívül utal a te kisugárzásodra. Itt megvan a szépség, a nőiesség, és itt a sikerek, a vonzalom különösen, ami ezt a férfit utal, hiszen ő feléd tekint, biztos a dolgában, és itt kinyílik számotokra egy új ajtó, egy új lehetőség, és a férfi előtt itt van a jeges medve, az szimbolizálja az ő élet erejét, vagy azt, hogy ő ad erőt számodra, vagy te adsz erőt számára. Az ő feje fölött van a kulcs és a csillagkép, és az szimbolizálja az ő gondolatait. Ő magabiztos, és ezzel a kulccsal kinyílik itt egy új ajtó. Ezek a lehetőségek, ami szerencsét hoz számára, hiszen a csillagok jelentik a szerencsét. Vagy ez a csillagkép jelentheti a megfelelő időpontot, hogy pontosan így május elején van az az időszak, amikor itt ez az ajtó kinyílik. Lehet, hogy kettőtök között, és megvan a vonzalom, hiszen itt ez a nap összefűz benneteket. A téli hónapokban, amit ez a kártya jelent, a hegy, voltak még bizonyos dolgok, ami átláthatatlan volt számotokra, ezt jelenti a felhő. Különösen, ami a szerelmet, a párkapcsolatot illeti, vagy a kommunikációt. De szerencsére megjelennek itt az egerek. És a kártyavetésnél úgy szoktuk mondani, ahol az egerek megjelennek, ott felfalnak valamit, és akkor az nincs már ott. Az egerek eltávolítják a felhőt, és eltávolítják ezt a hegyet, ami utalhat problémákra. Különösen nála, hiszen őt és ezt a kígyót összeköti ez a kártya, ez a hegy. Ez a kígyó lehet egy nő is, aki a múltban nehézségeket okozott számára, de ez elmúlik, hiszen az egerek ezt eltávolítják, sőt, az is lehet, hogy az egerek ezt a nőt szintén eltávolítják, és ő hátat fordít ennek. A felhő jelenti az időt is, mégpedig fél évet. Gondolj vissza arra, mit, hogyan éltél át fél évvel ezelőtt, ott voltak még nehézségek, de most lesz javulás, hiszen az egerek eltávolítják ezeket az emlékeket, a nehézségeket, vagy ezt a bizonyos szemét. Amit ez a kígyó még jelenthet, a gyógyító erő, vagy a transformáció, a megújulások, olyan, mint egy újjászületés, és ez kihat a munkádra, kihat a hivatásodra. Azon kívül megjelenik itt a hajó, szimbolizálja a reményt, vagy külföldi kapcsolatokat. És ez a kígyó lehet itt egy munkahelyi kapcsolat is. Amit őt érint, itt voltak a múltban nehézségek, amit ő most májusban lezár. Itt a szív jelenti a szerelmet. A hold pedig az érzelmeket. A múltban valami átláthatatlan volt, de az egerek eltávolítják ezt az időszakot. Itt lesznek beszélgetések érzelmi dolgokról. A gyűrű jelenti a kapcsolatokat, a csillagkép szerencsét hoz, vagy azt is jelentheti, hogy minden úgy alakul, ahogy a csillagképekben ez meg van írva. És erre utal a kereszt is, amikor a sors utatok kereszteződik. Itt javulni fog a helyzet. Ez a torony jelenthet hivatalos dolgokat, vagy egy bírósági ügyet. Ebben a helyzetben itt megjelenik a ravasz róka, tehát a hamisságok. Mivel itt a koporsó és a pénzkártya,
az lehet, hogy itt van egy örökösödési ügy, és valaki be akar csapni téged. De itt a sarló elvágja ezeket az eseményeket, lesznek változások, a gólyák szintén a változásokra utalnak, itt megvan mégis a szerencse, és a fa jelenti azt, itt tisztázódik, rendeződik valami. Itt a kártyák azt is jelenthetik az anyagiakat illetően, hogy itt csend volt, korlátozások, sőt, hamisságok is, de a koporsó le tudja zárni a korlátozásokat, a hamisságokat, és ami a pénzügyi dolgot jelenti, május végétől így előre mennek az események. Sőt, itt lehetnek szerződések külföldről, és ez pénzt hoz a házhoz. Amit ez a kártya még jelenthet, sport vagy autó, mivel itt a pénzkártya van az autó mellett, és itt a szerződés, az lehet egy autó vásárlása is. A munkahelyen változik valami, barátságosabbak lesznek hozzád, itt a remény, de ez lehet külföldi kapcsolat is, és itt a park jelenti a nyilvánosságot, az elismeréseket. És most megnézzük az egyes heteket. Első hét május hónapban itt látható. Légy óvatos, különösen ami az otthonodat illeti, a környezetedet, mert valaki meg akar bántani téged. Fontos döntéseket fogsz hozni, itt lesz egy új kezdet, ami a szerelmet illeti, itt vannak mély érzelmek, itt van köztetek egy kármikus kapcsolat, ahogy a csillagképekben meg van írva. A gyűrű azt is jelentheti, hogy valaki visszatér hozzád a múltból. Második hét május hónapban itt látható. Ha te egy hölgy vagy, akkor itt vagy látható a képen, te állsz a középpontban. Itt tisztázódik valami, megvan nálad a szépség, ez a kisugárzás, magabiztos vagy, itt tanulsz valami. Ez lehet egy továbbképzés is. A múltban valami átláthatatlan volt, különösen ami a kommunikációt illeti, de légy magabiztos, mert az egerek itt megjelennek, eltávolítják ezt a helyzetet, vagy ezt a szemét. Itt megvan nálad a kisugárzás, itt ez a kártya utal az ajánlatokra, itt nyílik számodra egy új ajtó. Harmadik hét május hónapban itt látható. Ez a férfi áll a középpontban. A téli időszakban volt neki nehézsége ezzel a nővel, de most hátat fordít. Itt megvan nála az életerő és a gyógyító erő. Ez a fa azt is jelenti, hogy megvan nála ez a kívánság, hogy oda érkezzen, ahol biztonságban érzi magát, ahol le tud gyökerezni. Ez szerencsét hoz számára, itt lesznek változások. Ez a párkapcsolat, hiszen rád gondol, nálad érzi magát itt legyökerezve. Ez a fa összeköt benneteket itt. Itt hamarosan lesznek változások, amit a sarló jelent, hogy egy hivatalos ügyet, a korlátozásokat, a hamisságokat el tudja vágni. Az is lehet, hogy itt válásról van szó, és ezáltal változik a helyzet. Utolsó hét május hónapban itt látható. A torony jelentett bírósági ügyeket, hivatalos dolgokat, és itt van a hamisság a háttérben, különösen ami az anyagiakat illeti, de ezt le tudod zárni, előre mennek az események, itt lesznek szerződések, barátságok, javul valami a munkahelyen, és lesznek itt szép külföldi kapcsolatok is. És én kívánok neked egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Denderá!